Palóc Fesztivált rendeznek a Nógrád megyei Bérvirágos pusztán. Az eseményt 1000 névviseletbe öltözött palóclány részvételével tartják meg idén május 28-án. A helyszínen színpadra lépnek hagyományőrző néptánc együttesek, lesz labdarúgás, tűzoltó, kutyás, illetve lovas bemutató, sőt 35 település részvételével főzőverseny is, ahol Palócország ízeit kóstolhatják majd meg a látogatók. Az eseményen továbbá koncertet ad a Balkán Fanatik, Homonyik Sándor és Hevesi Tamás. A szervezők emellett a gyermekekről sem feledkeztek meg, hiszen őket is számos ingyenes programmal várják majd a rendezvényen. A fesztivált végül tűzijáték és fergeteges palócbál zárja. Szeretettel várjuk Önöket május 28-án Béren, Virágos pusztán, a Palóc Fesztiválon. Mixált szavaival élve várják Önöket a jó palócok és a Tóth atyafiak. Palóc Fesztivál, Bér Virágos puszta, május 28-a.